Sziasztok, én Ádám vagyok, és ez egy olyan videó lesz, amiben megmutatom, hogy lehet a mesteremszével hülyülni. Első is, hogy lehet B-hacket csinálni. Kijelölitek, jobb klik, elemvizsgálat, és itt van az, hogy itt lejárat, erre rákattintotok kétszer, és ott van bányászérme száma 0B, erre itt rámentek, és a nullát kitörölitek, és beírtuk oda akármennyit. Nyomtok egy Entert, egy bányászérmék száma ennyi B. Akkor rangaktiválás. Aktuális rangod még nincs aktiválva, lejárat még nincs rangod, ugyebár ezzel is lehet hűlni. Kijelölitek, jobb klik, elemvizsgálat, ugyanúgy itt klasszik, megnyomjátok kétszer, még nincs aktiválva, ezt kitörlitek szépen, ne látszódjon, és aktuális rangodhoz rákattintotok, a kettős mód elérakatok, és beírjátok azt, hogy mindenható, tehát nem kötelesség bírni, hogy mindenható, mindenki azt írja be, aki szeretne milyen rangja legyen, és még nincs rangod, ezt is kijelölitek, elemvizsgálat, ugyanez, rákattintotok, még nincs rangod, ezt kitörölitek, lejárat, hogy ne legyen olyan gyanús, 90 napot írjatok, én is annyit írok, 90 nap, nyomtok egy Entert, és itt van, aktuális rangod mindenható, lejárat 90 nap. De hát ebbe ez minden nagyon jó, csak ez nem működik. Meg is mutatom. Ide van írva, rá akarok menni a mindenhatóra. Rámegyek. És hogy aktiválom, ára ennyi érvényesség 90 nap. És ugyebár látjuk, hogy nekem volt annyi B-m, de eltűnt, tehát az, aki hiszen be, ez újra beírja, hogy elemvizsgálat, és persze még száma 0B, kitörli, odaír ennyi B-t. Így, és kitörli. És akkor látjuk, hogy ennyi B van, ennyi B kell, aktiválom. Biztos megveszed? Ok? Na itt jön, nincs elég bányászérméd, a bányászérme menüpontba tudsz rendelni. Ez azért van, mert a Minecraftot úgy találták ki, hogy ilyen hacket ne lehessen bevetni. Tehát ez nem működik, akárki bármit mond, ez tényleg nem fog, sose fog nektek ez működni, mert nem működik. Tehát ilyen nincs, nem működik. Akkor hűltünk már a mesteremszével, de ezt elmondom nektek, hogy még hűlök egy picit, mert itt vannak, hogy aktuális versenyeink, ezt is kijelölitek, elemvizsgálat, kétszer rányomtok, aktuális versenyünk, ezt kitörlitek, beírtok olyat, hogy deges, ugye saját játékos neveteket, vagy akármit, valamit is adva nevű, hogy deges. De attól még az aktuális versenyekbe fog bemenni, tehát ez nincs, ez nem befolyásolja. Akkor még szerencsétlenkedjünk egy picit, vagy viccelődjünk a Google-es picit, mert ezt is lehet. Kijelöltek, hogy Magyarország, elemvizsgálat, kétszer rámentek, itt kitörlitek a Magyarországnál, kétszer rámentek, ami ki van jelölve nektek, elemvizsgálatnál, ki van nektek jelölve egyből, rámentek, a Magyarország kitörlitek, és azt írjátok be, hogy mit tudom én, Minecraft. Így.
Vagy Minecraft. Így. Hoppa, elrontottam. Ezzel picit nehéz gépelni. Itt van, ezt azért kitörjük. Így. És itt van, hogy Google Minecraft. Még számíthatok több ilyen videóra, ilyen hűléses videóra. Ha tetszett a videó, lájkoljátok. Ha nem tetszett, küldjetek dislike-ot. És mondjátok meg, hogy még milyen videót csinálok, mert még akarok Matrixot csinálni, akarok még vírust is csinálni, ami leállítja a gépeket. Sok mindent akarok még csinálni. És még egyszer elmondom, ez a trükk nem működik. Ez csak arra van, hogy valaki azt mondja, hogy nekem ennyi bén van, látod? És ez erre megy ez a trükk, de megmutatok még egy jelszó feltörést is. Itt van, hogy Minecraft. Itt van, beírtok azt, hogy Minecraft. Azt, hogy Minecraft. Nyomtok. Bocsánat. Akkor. Mi legyen? Hát akkor ez most elhalasztjuk ezt a kódfeltörést, és egy kódizét. Megnézést, tehát hogy feltörést, és itt van, azt mondja, hogy hoppá. Csak az oldal nem jó, mert valamiért is a mesterem címet, na, itt van, azt nyomtok, hogy login, username, password, minden, igen, adi, és akkor itt lenne valami, akármit beírtok, most akármit, ha az illetőnek be van írva, Facebookon is működik, az illetőnek pöttyökkel be van írva a jelszója, csak